Szabadsághíd 1894 és 96 között épült. A 337 méteres hidat Ferenc Józsefről nevezték el. Az úgynevezett Gerber-csuklós rácsos tartószerkezet korának legnagyobb hídja volt. 1945. január 16-án a visszavonuló német hadsereg a többi budapesti Dunahíddal együtt felrobbantotta. A robbanó tölteteket a középső hídnyílásban helyezték el. A robbanás a befüggesztett részen túl a pillérekhez kapcsolódó konzolszerkezetben is kárt okozott. A parti nyílásokat áthidaló szerkezetek azonban sérülten, de a helyükön maradtak. A Szabadsághíd helyreállítása 1946 tavaszán kezdődött meg, az újjáépítés terveit Sávoly Pál készítette. A budai és pesti parti áthidalásokat megerősítették, a sérült elemeket pedig kicserélték. Valamennyi hosszabb rácsrúdon lemezek ráhegesztésével növelték a kihajlás elleni biztonságot. A középső hídrészt az 1894-es tervek alapján gyártották le, majd úszódaruk segítségével csatlakoztatták a meglévő szerkezetekhez. A hídrészeket a parton szerelték össze 50 tonnás elemekké, melyeket egyben emeltek be a helyükre. Ezután történt meg a középső tartó 120 tonnás egységeinek beemelése. A hídon helyreállították a villamosvágányokat, a kiskockakő burkolatú útpályát, valamint a járdákat. A középső nyílásban az eredeti díszes korlátokat egyszerűbbel pótolták. A pályaszerkezet kiegészítése a Dunából kiemelt különböző minőségű hídroncsanyagokból készült. A hidat 1946. augusztus 20-án nyitották meg a közforgalom számára, egyúttal a mai Szabadsághíd nevet adva az átkelőnek. A híd a felrobbantott budapesti hidak közül elsőként lett helyreállítva. Színe azonban szürkére változott az eredeti zölddel szemben, melynek oka az volt, hogy nem állt rendelkezésre más színű festék. 1984-ben elbontották a teljes pályaszerkezetet, és helyébe vasbeton pályaelemeket építettek. A híd ekkor kapta vissza az eredeti zöld színét is. A gyalogjárdák korábbi hibás kialakításának következtében a szerkezet több helyen jelentősen korodálódott. Az egyre növekvő mértékű járműforgalom hatására, valamint a Duna okozta magas páratartalom miatt súlyos szerkezeti hibákkal alakultak ki. 2007-ben megkezdődött a tovább nem halogatható újabb felújítás, amely 2009-ben fejeződött be. A híd azóta a jelenleg látható állapotában ékesíti a főváros szívét. A Szabadsághídon nap mint nap jelentős mértékű gépjármű és átlagosan 5-6 percenkénti villamosforgalom bonyolódik mindkét irányban. A híd a pesti belvárost Újbudával köti össze.